Ez borzasztó. Hát ugye globális szinten mindenképpen. Igen. Tehát ha a Föld érdekeit nézzük. Igen. Ugyanakkor például az jutott eszembe akkor, amikor elkezdted ezt mondani, hogy amikor nekem volt egy kicsi pénzem, akkor én rögtön vettem napelemet. És hát nagyon nem bántam meg. Tehát ott van a házamon, és azóta töredék, tehát hogy nem tudom, 3-szorosan visszajött az ára, és közben nem szennyeztem a környezetemet. Most lehet, hogy emögött a napelemgyár, ráadásul kínait vettem el. Kínáról is lesz szó. Igen, de akkoriban ugye nekem az volt a megfizethető. Persze. Hát volt másik cég is, de hát a szóba se jöhetett, olyan drágán adták, tehát azért felmértem a piaci viszonyokat. De hát én azt gondolom, hogy ezzel én tök jót cselekedtem magamnak is, mert töredéke lett a rezsimnek, amit be kellett havonta fizetnem, ugye nem gondolom, hogy tanárként nem volt olyan mellékes, hogy mennyit fizetek villanyszámlának. Nem létezik, ilyen nincs. Tehát nagyon meg kellett gondolni, hogy hova fektessem be azt a pénzt, amit hirtelen, amihez hozzájutottam örökség révén, nyilván nem, mert hát saját... Na. És nem bántam meg, mert, és jót tettem a környezetnek is, tehát annyival kevesebbet kellett fűtenem, és széndioxidot kibocsájtanom. Hát ez az lehet, hogy csak amíg a politikusok folyamatosan azt mondják, hogy te tegyél érte, és szelektíven gyűjtsd a szemetet, és te vagy a szemét, mert miattad pusztul a bolygó, és a kisember szegény már azt se tudja, hogy gyakorlatilag hova, melyik sarokba álljon, annyira szégyelni magát. Közben itt ugye a nagyvállalatok meg stb. Termelése. Igen, de hogyha megfigyeled a történelmet, akkor nagyon sokszor mi döntöttük el kis emberek, hogy mi lesz ott fönt. Egyrészt a sokan vagyunk, másrészt meg kialakulnak egy ilyen trendek. Tehát én se véletlenül mentem el tanárnak, és kezdtem el tanítani a környezetvédelmet. Tehát azt gondoltam nyilván nagy mennyiségben, hogyha gyerekeknek átformálja az ember ilyen szempontból az agyát, és kivisszük a környezetbe, és elvisszük evezni a sziget közben, hogy nézze meg, hogy milyen gyönyörű, akkor utána őt nagyon fogja bántani, hogyha oda 3 emeletes szállodát, vagy 13 emeleteset építenek, és ő nem akarja majd azt. Tehát, hogy és ki fog állni ellene. És hogyha sokan vagyunk, akkor és hogy mondjam, tehát addig, amíg az kis emberek rálegyintenek arra, amit a politikusok és a nagy emberek, hát én nem őket hívom nagy embernek, a pénzemberek inkább így, pénzemberek csinálnak, és azt mondják, hogy mi nem foglalkozunk a politikával, meg ez nem a mi dolgunk, mi itt el vagyunk a kis környezetünkben, addig borzasztó dolgok történnek. Tehát addig sajnos rossz emberek fogják eldönteni mind a politikát, mind a környezetvédelmet, és minden mást is. Az egészséget és az oktatást is. Úgyhogy ezt nem lehet annyiban hagyni. És manapság szerinted mennyire változott ez? Még ma is van lehetősége a tanárnak ugyanezt a vonalat követni, hogy ő elmondja a saját gondolatait ezen a téren? Szerintem igen. Diákoknak? Tehát az azt mondja, hogy tulajdonképpen a tanáron múlik ez. Igen, szerintem ez most is a tanáron múlik. Volt, amikor egy időben nagyon fontos volt, tehát benne volt az érettségibe is, tehát szinte minden középszintű érettségiben volt egy környezetvédelem. Azt én nem tudom. Tehát én mióta ott hagytam a pályán, azóta nem nagyon néztem. Hát remélem, hogy ez nem. De szerintem nem változott. Nem változott. Tehát egy alapszintű tudás. Egy alapszintű tudás. Hát most igen. Tehát én azért most tapasztalom, hogy a felnőttek mennyi mindent tudnak biológiából vagy kémiából, ugye ahogy jönnek be a boltba, előkerül, mert kertészeti bolt is. Hát sírok, tehát tényleg sírok. Még a vevőid nem nézzük ezt. Semmi értelme nem volt az elmúlt 20 évemnek, tényleg néha az jut eszembe, mert a borzasztó az oktatásunk, tehát semmi nem marad meg belőle. Jó, akkor váltsunk egy kicsit könnyedebb témára, ami egyben nehezebb is. Hát, azt kell mondjam, nincs könnyű téma ezen a területen. Nem igazán lehet laza, könnyed témákról beszélgetni. Annyiban könnyedebb, hogy itt most akkor egy picit a politikusokat elengedhetjük meg. Mindig ezt mondod, és mindig visszakanyarodunk. Visszakanyarodunk, hiszen most is végül is a klímaaktivistákról szeretném elkérdezni. Ugye rengeteg hírek jönnek olyan esetekről, olyan történésekről, amikor klímaaktivisták helyrehozhatatlanul megrongálnak értékes festményeket, műtárgyakat. Nemrég például egy múmiát kentek Belekvárral, és mondjuk ez így mókásan hangzana úgy alapvetően, és talán még az a kisebb probléma, talán az helyrehozható, de amikor a festményeket festékkel leöntik
az mondjuk kevésbé mókás, ez például egy barcelonai múzeumban történt, ez a múmiás eset. Erről mi a véleményed, ez mennyit használ az ügynek? Nyilván, most ez költői egy kicsit a kérdés, tudjuk, hogy mennyit használ az ügynek, csak hogy mit lehet ezekkel a dolgokkal kezdeni? Ugye nyilván ezek nagyon szélsőségesek, tehát ez nem, hát semennyit nyilván. Tehát én azt gondolom, tehát ez nagyon sokat ront a megítélésre. Igen, de most már beszélünk róla. Tehát szerintem nekik ez volt a céljuk, hogy beszéljünk róla, de én úgy tudom, hogy különben nem rongáltak festményt, tehát hogy mindegyik üveg mögött volt, és csak simán lehetett mosni. A felvételeket láttam. Igen? És nem volt üveg mögött? Üveg mögött. Pont ez volt a lényeg. Aha. Hát ha üveg mögött lett volna, de akkor nem történik semmi. Akkor nem érdekel semmi. Én azt olvastam, hogy üveg mögött van, de hogy így is milyen felháborító. Volt olyan is biztos közte. De az legelsők azok biztos, hogy nem, amikor ez megtörtént. Aha. Amikor én először hallottam ilyen esetekről, azok nagyon nem. És nagyon értékes festményekről volt szó. Amennyiben igaz az, hogy az eredetik vannak kiállítva a múzeumokban, mondjuk ezt nem tudjuk, ez megint egy ilyen pletyka. De ez most nem ide tartozik. Hát én azt gondolom, hogy azt akarták ők ezzel, és azért értékes festményeket, és ez bennem is régebben megvolt egy ilyen dolog, hogy semmit nem ér nekünk, akár egy fa. Tehát, hogy egyszerűen nem fa élete. Most küzdök éppen a helyi önkormányzattal is, meg a helyben, mert egyszerűen vágják ki a fákat, és azt gondolják, hogy annak nincs értelme. És kiraktam rá ilyen táblákat, hogy mennyi ennek a fának az eszmei értéke. Tehát nem érték nekünk a természeti környezet megóvása. Tehát lehet, hogy azt mondjuk, hogy jaj, azért a tigriseknek nem kéne már kipusztulnia, de az, hogy 300 000 rovart kipusztítunk, fajt, az senkit nem érdekel. Miközben szinte, és élő helyeket teszünk talrá, teljesen, ahol nem is tudom mennyi élet volt. És közben meg élettelen dolgok, akár egy festmény több millió dollárba is kerül. Tehát, hogy erre próbálták a környezetvédők felhívni a figyelmet drasztikusan. És amikor ugye az van, hogy a Notre Dame-ot leég, akkor az egész világ felháborodik, és borzasztó, és jaj, fogjunk össze, és csináljuk meg, és tök rendben van, persze, csináljuk meg, gyönyörű az épület, és egyáltalán, és örökségünk, de amikor arról van szó, hogy 300 tigris van, és 2 évig kell az erdőbe lakni, hogy le tudjuk filmezni, akkor senki nem háborodik föl. Tehát, hogy pedig én azt gondolom, hogy az nagyobb probléma, mert egyrészt a Notre Dame nem egy élőlény, bármikor fel tudjuk építeni, hogyha valami baj esik, ráadásul nem a mi hibánkból lett hát ilyen. Viszont jobb a marketingje, mint egy hangyának. Szóval lássuk, hogy sokkal jobb a marketingje. Hangyánál mindenképpen sokkal jobb a marketingje. És hát én ezen próbáltam változtatni, hogy jobb legyen a hangyának a marketingje. Borzasztó. Tehát, hogy az emberek gondolkodása nekem nagyon furcsa, és nektek, tehát aki nem érti ezt a cselekedetet, hogy miért öntötték le annak annyira más a gondolkodása attól, ami nekünk van környezet, vagy olyannak, aki szereti a környezetét, vagy környezetét, nem is azt mondom. Tehát, hogy így tehát nem csak az emberi fajt látja fontosnak, hanem meg azt, hogy most még egy mobiltelefonom legyen, vagy még egy autóm, hanem az egész földet így szeretné, nem így, hanem már úgy szeretné, ahogy volt 300 éve. De nyilván ez most már nem fog összejönni. Hogy mondjam? Hát mondjuk azt, hogy amilyen volt 1 millió évvel ezelőtt, az lehet, hogy összejön. Ha így haladunk, nem? Ha így haladunk. Hát nem tudom, hogy mennyi év múlva fognak ezek a sebek begyógyulni. De emlékszem egy kolléganőre, aki, most csak, hogy ezt megértsétek, akivel beszélgettem, egy nagyon tündér, nagyon aranyos tanítónéni volt, kisgyerekekkel foglalkozott és beszélt, és ott álltunk egy fa mellett, és ott beszélgetett, és mesélt a családjáról, és hogy a férje, és hogy a gyerekei, és ilyen minden nagyon szép és idilli, és ott mászkáltak a hangyák a fakérgen, és így szórakozásból így egyet-egyet közben, miközben ilyen szép idillida, így kinyírogatott, így elnyomta. És így néztem rá, és te miért? Tehát miért kell feleslegesen állatokat gyilkolni? És
ez nagyon sok emberben, és a boltban is azt látom. Tehát amikor mérgekért jönnek, és inkább tőle szórják az egész kertet méreggel, csak ne legyen ott egy rohadt hangya se. Bár kiköltöztünk a természetbe, mert nekünk az olyan szép, hogy zöldben vagyunk, és csend van, és nyugalom. Csak ne legyenek itt az állatok, még a fűbe sem, mert hát le is betonozzák a füvet a biztonságokáért. Így van, és ne legyünk sárosak. Tehát a kollega, vagy barátnőmet megkérdezte, amikor ide költözött egy házaspár, hogy hát milyen sár van, hát most akkor mit csinál? Mit szoktatok ilyenkor csinálni? Felvesszük a gumicsizmát. De nem, ők inkább térköveznek, meg betonoznak. És hát ez annyira más. Rengeteg pénzért, és borzasztó lesz az eredmény, és nem értik, hogy nekünk mi a bajunk ezzel. Tehát, és nyilván ezek az emberek azok, akiket nem vittek el gyerekkorukba a sziget közbe elvezni, vagy semmilyen olyan természetes helyre, ahol megtapasztalták volna, hogy ez mekkora élmény, amikor nem egyenesen állnak a fák szép sorba, meg a fű sem, hanem úgy, ahogy adta azt az Isten, vagy a természet, vagy ki mibe hisz. Na látod, akkor én nagyon jó kisfiú vagyok. Azt kell mondjam, ugyanis mi a pókokkal, hát nem vagyunk nagy haverok, mondjuk úgy. Nem vagyok a nagy haverkodásban bele. Hát gyerekkorombeli emlékek miatt egyébként nyilván előtte nem volt semmi probléma. Gyerekkoromban borzasztó élmények értek. És én eljutottam oda, hogy most, ha lehet, ha olyan a szituáció, akkor nem bántom a pókot, hanem igen, vagy valamivel csapdába ejtem, és akkor kirakom a fűre, vagy ilyesmi, úgyhogy ugye? Én most már fejlődök. Jaj, tudom, mi jutott eszembe. Nem is írtam föl, csak közbe jutott eszembe. Hogy a környezetvédőknek ezt a fajta figyelemfelhívását nagy valószínűséggel a tehetetlenség. Tehát az, hogy és ezt én is érzem, tehát egyre dühösebb vagyok. Van, aki már rezignált, van, aki dühös miatt, tehát akik 50 éve tudják. Most képzeld el most akár csak a szakmámba egy Vekerli Tamást, aki 50-60 éve tudja, hogy kéne csinálni, és azt látja, hogy semmi nem megy előbbre, sőt, néha még rosszabb. Egyszerűen már nem tudnak mit csinálni, és én mindig azt mondtam, mert nagyon sok barátom például a Greenpeace-t is szidja, és én azt gondolom, hogy lehet, hogy szélsőséges vagyok, vagy egy olyan ember szemébe, aki nem így gondolkodik, szélsőségesnek tűnik, de mindig én azt gondolom, hogy a környezetvédelemben nincsen elég radikális eszköz. Nyilván én soha nem csinálnék olyat, hogy egy festményt leöntök, de nem tudom őket elítélni. Tehát annak idején is emlékeztek rá, jókat röhögtünk azon, hogy röhögtek az emberek többsége, hogy a Greenpeace-esek odaállnak egy ilyen kis bárkával a bálnavadász hatalmas hajók elé, és megpróbálják őket megakadályozni. Innen indult a dolog, és most arra úgy néz ki, hogy megmenekülnek a bálnák. És azért én azt gondolom, hogy egy bálna nélküli világ rettenetes lenne.